Sziasztok, üdvözlök minden atyafit, én Jovik vagyok, és ebben a videómban a székely szavakkal fogunk foglalkozni, és immáron negyedszerre jelentkezek nektek székely szavakkal, úgyhogy nincs is más dolgunk, mint hogy elkezdjük. Jól figyeljétek meg ezeket a szavakat, hiszen ezeket ennek előtte sosem hallottátok, és én mondom, érdekesek lesznek. Lőttyön fitty. Arra az emberre, amelyikre azt mondják, hogy lőttyön fitty, azt mondják, hogy hitvány. Cukker. A cukker takarmányrépát takar. Netez. Nem. Tudom, mire gondolsz, de nem azt jelenti a netez, hogy az interneten szörfölni, hanem hogy tétován nézni. Málnapásztor. Málnapásztor a szavunk. De úgy gondoltam, hogy még mielőtt elmondanám nektek, hogy mit is jelent, egy kicsit rátok bízom, hogy gondolkodjatok rajta, úgyhogy összesen 5 másodpercet adok nektek, azután meg elmondom. Aki jól tippelt, annak jár a keksz. Vagy egy cukker. Ha neked jó takarmányrépa is, akkor kapsz egy cukkert, jó? Oké, megbeszéltük. Megbeszéltük. 5, 4, 3, 2, 1, 0. És a málnapásztor jelentése medve. Igen, a medve. Ő a málnások pásztora. Ha a málnásból mész Erdélyben, jól lehet találkozni fogsz vele. Szélbaszó. Ezek a székelyek milyen drágáról beszélnek. Hát, a magyar nyelv már csak ilyen. Úgyhogy a szélbaszó hitványat jelent. Szarbanka. Húha! Szép kis szavak ezek. Szarbanka. Na vajon mit gondoltok? Mi ez? Nem adok nektek semennyi időt, elmondom. Búbos banka. Kézboka. A kézboka csukló. Kanbagoly. Egy újabb ingyenc szó, a kanbagoly aglegényt jelent. Geszáta. A geszátának a jelentése trutymó. Faszol. Aki kap, az faszol, vagy aki faszol, az kap. Gulikutya. A gulikutya egy olyan kutyát jelöl, aminek nincsen farka. Mármint tudjátok, tehát normális farka. Tehát nem olyan, na, érted, amire gondolok. Remélem. Ezek lettek volna a legújabb székely szavak. Ha tetszett a videó, gondolom tudod, mi a dolgod. 350, köszönöm szépen nektek. Tartsatok velem a következő videóban is. Én Jovik voltam. Sziasztok!